Tűnik, hogy ez a hihetetlenül profi egység egy picit sem akarja átengedni a többieknek a lehetőséget sem arra, hogy utolérjék őket, és amíg ez így van, amíg ennyire egyszerre, ennyire hibátlanul mozognak, addig nem is lesz senkinek esélye ebben a mezőnyben arra, hogy befogja őket. méterrel a cél előtt, Medveczky Erika pedig már ott van a harmadikon. Ez az Erika, meg kell tartani ezt a pozíciót az utolsó 200 méteren. Hansel úgy néz ki, hogy egyelőre verhetetlennek tűnik, és nem is őt kell utolérni, de még az is lehet, hogy Medveczky hatalmas hajrával még a németet is meg tudja majd verni. Medveczky Erika egyelőre stabilan tartja magát a harmadik helyen, és most, hogyha meg tudná indítani a hajót, akkor előrébb tudna jönni. Valahogy így Medveczky nagyon szépen, mintha már átvette volna a vezetést, sőt egészen biztos, hogy átvette a vezetést. Ott hagyta Medveczkát, és pakértnél hagyta Hansel. Medveczky Erika egyelőre tisztán vezet, meg lehet a magyar csapat első világbajnok aranyérme itt Duisburgban. Elképesztő, hogy az utolsó 150 méteren mit tudott indítani Medveczky, és most már több mint egy hajóhoz előnye van, és meg lehet a világbajnoki cím elképesztő fölénnyel. Medveczky Erika leiskolázza az egész világot, és világbajnok ebben a pillanatban. Bravo Erika!